Ebben a videóban elmegyünk a világ egyik leghíresebb beach partijára, hegyet mászunk és megnézzük Kopangan talán legszebb kilátópontját. Csak így a kamerát átbuktatom, oda nézzetek, ott van a Battle Beach. Remélem működik minden az autó. Jézusom, micsoda! A végén pedig a világ egyik legkülönlegesebb repülőterét is bemutatjuk nektek. Where are you from? Switzerland. And you? From Hungary. Hungary? Hungary, yeah. Minden hónapban egyszer, teli holdkor, a világ parti arcai összegyűlnek itt Kopanganon, hogy megünnepeljék a teli holdat. Ez az ikonikus, világhírű Full Moon Party, a világ egyik legnagyobb beach partija. Szóval most eljöttünk ide, hogy belekóstoljunk, és igazából már egy első blikre is tiszta őrület az egész. Mindenki meg van őrülve, és egyébként először úgy volt, hogy eljövünk, aztán lefeküdtünk, hogy mégse, inkább pihenünk, de aztán mégis úgy döntöttünk, hogy megnézzük ezt a partit, ha már egyszer itt vagyunk Kopanganon, ki tudja, lesz-e még rá alkalmunk. Szóval most itt vagyunk, és körbenézünk. Meg talán egyet iszunk is, de csak észre, hiszen gyerekekkel vagyunk. És ezeket a full moon vödröket nézzétek, összekészítve. Hello! Van benne minden. Ígyunk valamit? Thank you! Megvan a kis vodka narancsunk. Na go a buliba! És mindenki kapott valami menő mintát, nekem az apa felirat jutott. És ezt nézzétek, amíg a szem ellát a parton, végig különböző bulihelyek, mindenhol más zene szól. Itt a tengerpart. Itt pedig éppen függeszkedő verseny van. A lányoknak 60 másodpercig kell tartani magát, fiúknak 90-ig.
van nevetőgázas lufi, 200 ért tudtok venni egyet minden furtnában. Úgyhogy ha van kedvetek, akkor ezt is kipróbálhatjátok itt a fű mellett. Burning through the night, dancing in the firelight. Burning through the night, dancing in the firelight. Burning through the night, dancing in the firelight. Egy picit félrejöttem, talán itt jobban hallani, amit mondok. Ez egy hatalmas buli. Ha itt jártok Panganon, amikor van full moon party, akkor mindenképpen gyertek el. Akár még gyerekekkel is, élvezni fogják. Elképesztően jó vibe-ja van. De hát az a baj, hogy én már öreg vagyok. 20 évvel ezelőtt még itt okáltam volna a tengerparton, mint a lakodalmas kutya, várva a napfelkeltét. Hát most ez már nem fog összejönni, el is fáradtam. Úgyhogy szerintem most keresünk egy ilyen platós taxit, aztán irány vissza a hotelbe. De nem bántam meg, hogy eljöttünk, mert nagyon jó. És ja, a francba, a jó buli. És az már most látszik, hogy a minik hatalmas parti arcok lesznek, nagyon élvezik. Ott nyomják valahol. És hát 11 évesen a világ egyik legjobb partiával kezdeni, azt hiszem ennél nincs is jobb belépő a szórakozás világába. De holnap folytatjuk, találkozunk reggel. Néhány szó az ideútról. A hotelünktől nem messze, a 7-Eleven-től indult ilyen platós taxi. Fölpréseltek minket, voltunk vagy 13-an, 14-en, nem is számoltam. Fejenként 200 baht volt egy jegy, ide a Hadrin Beachre, szerintem olyan negyed órás út, és ha így összeszorozzátok, akkor nem kis pénzeket kaszálnak itt este az amúgy is aranyáron dolgozó taxisok. Ja, több mint 2000 baht, egy ilyen fuvar, visszafele megint 2400 baht, úgyhogy egy ilyen este szerintem meggazdagszanak. Szép jó napot, sziasztok! Újabb nap Phangan szigetén. Megmondom őszintén, hogy már terveztünk programokat, de aztán az élet úgy hozta, hogy délig csak pihentünk ott a resort tengerpartján, illetve medencéztünk. Szóval ez a nap is így nagyjából kuka program tekintetében, de most elmegyünk itt a resorttól jobbra, és megnézzük a másik részt is, körbenézünk, felderítjük ezt a részt. Aztán biztos találunk valami érdekeset. Dögmeleg van, szerencsére. Egyébként délelőtt nagyon fújt a szél, most egész lightos. És ezt nézzétek, itt végig kis éttermek. Egyébként itt van a tengerpart, úgyhogy ezen az úton végig itt bal oldalt kis bungalók vannak, resortok, hotelek. De megyünk tovább, és megnézzük a várost. És a robogózásról rengeteg sérült embert láttunk, lábbe kötve, kézbe kötve. Rengeteg robogó van, nagyon veszélyesek az utak, úgyhogy kétszer is gondoljátok meg, hogy hogyan közlekedtek itt. Nyilván a legegyszerűbb közlekedési mód itt a robogózás, nem is drága, viszont ésszel használjátok, mert szerintem ma ő volt a 10. ember, akit láttunk itt bekötve, és egyébként nem van egy a boltba is, megvárom, hogy kijöjjön, fölveszem nektek. Szóval, ja, nem egy életbiztosítás itt motorozni. Őt nézzétek, hát ő is elintézte magát. Azt a mindenit.
És ugye a másik része, hogy mindenki rövidnadrág, strandpapucs. Ha egy ilyen aszfaltos úton elcsúszol, vagy neked jönnek, és úgy csúszol el, akkor azért rendesen leég a bőröd mindenhol. Ja, és fontos a sisak, jó minőségű sisak. Szerintem sisak nélkül ne induljatok el. Láttunk egyébként rengeteg ember sisak nélkül is. Nagyon bátrak. Úgyhogy ja, nekünk amúgy is marad családosan a taxi, ha távolabbra megyünk. Motor nekünk nem opció, de ha egyedül jöttök vagy ketten, akkor nyilván tök jó dolog ez a motorozás, hatalmas szabadságot ad. Csak nagyon óvatosan. Megnézzünk egy ilyen nagyobb boltot. De hideg van! Azt a büdös élet. Hú, de hideg van. Egy picit kitörünk a 7-es körforgásból. Azért vannak itt nagyobb boltok is. És amit nagyon ajánlok, hogyha Tájföldön jártok, hogy vigyetek haza, ez a Muay krém. Nagyon jó ficamokra, izületi fájdalmakra használjuk, és tényleg brutál, úgyhogy ilyet vigyetek. Egyébként 1620 baht, 12 darab, ennyi a 135 baht egy. Most nem viszünk, mert még megyünk Bangkokba, majd ott veszünk, de ilyenből biztos viszünk haza egy-két tucatot. Hú, és a jó erős thai chili. Hát egy ilyen zacskó biztos beficcem. 28 baht, 280 forint. Szerintem parádés. Ez biztos, hogy jön Magyarországra. Na és mi otthon kilós rizssel szórakozunk, itt meg ilyen hatalmas zsákokban van. Azt a mindenit. 1500 forint egy ilyen zsák rizs. Brutál. 5 kilós. Itt van a húspult. Egyébként Ázsiában megszokott, hogy így ki van rakva. És akkor telekod zacskóba. Fincsi maradságok. Ó, de cukik ezek a szívek. Jó öreg pacal. Hát a gyümölcs választék az természetesen elképesztő, hiszen Tájföldön vagyunk. Wow! Van minden. Így üdítőket nézegettem, nincs nagy különbség a 7-hez képest, 1-2 battal olcsóbb talán itt. Azért meg talán nem éri meg messzire bóklászni, hogyha van a közelben egy 7. Na mindegy, ennyi volt. Megkeresem a többieket, aztán menjünk tovább. És itt van a kórház. Ide fognak benneteket hozni, hogyha eltaknyoltok a robogóval. Belefutottam egy ételudvarba. Nézzétek, ilyen fedett nagy csarnokszerű. Körbenézek, szerintem kajálok valamit. Nyitva vannak. Itt is rengeteg kódéval. Valamit kajálunk. Sushi, roti. A pizza. Az van, hogy brutál nagy a hőség, és nem is nagyon kívánok ilyen melegben semmi kaját.
úgyhogy szerintem marad a ananássék, illetve kértem egy presszó kávét, amely egyébként meglepően finom. És a kávé meg a smoothie együtt 100 baht volt, szóval abszolút olcsóság van. De ide még visszajövünk szerintem majd este. Ha nem ma, akkor majd holnap. És akkor körbe megyünk, jobban körbenézünk, megnézzük a kajcsikat. Szép jó reggel, sziasztok! Újabb nap Phangan szigetén. Leültünk reggelizni. A többiek nyomják a kis szendvicseiket, illetve a kávét, a kedvenc helyünkön. Aztán fölfedezzük az északi részt, elmegyünk a sziget északi csücskébe, és keresünk egy jó strandot szerintem, mert hatalmas a hőség, úgyhogy jól fog esni egy kis úszás. No, eltaxiztunk Tongsalából Csalokrumba. 600 bahtért hozott el minket a taxis hölgy, és most itt vagyunk Csalokrumban. Ezzel a kis hajóval fogunk átmenni a Battle Beach-re, és az árakról, hát nem kis pályások, elvileg 200 baht lenne per fő egy ilyen hajóút át a Battle Beach-re, de ahhoz ugye kell azt hiszem 8 ember, szóval nincs itt senki rajtunk kívül, viszont privátban pedig 1500 bahtért vinne át minket az úriember. Most itt megállapodtunk 2500-ban oda-vissza, hát elképesztő árak vannak így utazáshoz, erre készüljetek fel. A taxizás is nagyon drága, illetve ezek a hajók is ezek szerint, azért 25 000 forintért visz át minket, nem tudom milyen messze van, most meglátjuk. De hát ez van, ez az ára a privát utazásnak. Na mindegy, elindulunk. No, és nagyjából negyedórás hajókázás után megérkeztünk a sziget északi részén lévő ikonikus strandra, a Battle Beach-re. Itt fogunk egy picit heverészni, illetve megnézzünk egy kilátót. Aki nézett már ilyen utazós videókat, biztos látta már másnál ezt a látványosságot. Na de én is meg fogom nektek mutatni, hiszen itt vagyunk, akkor föl fogunk menni. Szóval szerintem először fölmászunk oda a sziklára, aztán utána itt strandolunk egyet. No, ittunk itt a bárban egy jó ice teát, aztán elsőként megnézzük ezt a kilátópontot, felmegyünk. Állítólag nem egyszerű túra, de nem hosszú, szóval elindultunk. Aztán, ha végeztünk, akkor csobbanunk itt a parton. Úgyhogy irány a viewpont. Elvileg oda megyünk fel, elvileg oda megyünk fel, oda szikla tetejére. Amúgy egy hosszabbnak tűnik, mint 20 perc, de meglátjuk. Go! Ja, nagyon nem nyomják túl a reklámját ennek a kilátónak. Egy kis tábla, aztán irány a dzsungel. No, és felértem ide a sziklacsúcsra. A többiek már itt voltak, ezt nézzétek meg. És elvileg ott ki lehet menni majd oda előre, de még vannak fönt mások, úgyhogy picit várok, aztán megindulok, megnézzük milyen a kilátás. Amúgy néztem innen különböző videókat, mindenki azt mondta, hogy 15-20 perc feljutni, hát nem tudom, nehéz a terep. Persze nem lehetett leküzdeni, de hát szerintem egy jó 40 perc volt feljutnom ide. Úgyhogy nem tudom, lefele meg még szarabbnak tűnik, csúszik az egész. Mindegy, meglátjuk. Muszáj lesz visszamenni valahogy a partra, úgyhogy
Egyszer kimegyünk most ide a sziklacsúcsra, aztán megyünk vissza a partra, és jól fog esni ez a fürdés. Hú. Ja, és sok-sok vizet hozzatok, és tornacipőt, edzőcipőt. Papucsban ne. No, és ha ezen a nehéz telepen felkapaszkodtuk ide, egyébként itt a sziklán is egy kihívás végigjönni, majd visszafele megmutatom, akkor elvileg Phangan egyik legszebb panorámája tárul elétek. Wow, tényleg gyönyörű. És átmegyek ide a szikla másik oldalára is, ha át tudok, vagy nem. Csak így a kamerát átbuktatom, oda nézzetek, ott van a Battle Beach. Elképesztően gyönyörű. Hát ja. És ezen a vékony sziklaperemen kell itt végigjönni, itt nagyon kell vigyázni. Elvileg ott van kifeszítve egy kötél. Tényleg nagyon veszélyes, úgyhogy vagy cipőbe, vagy én egyébként most mezitláb jöttem át. Még az is jobb, mint papucsba. Megcsúszik a lábatok, aztán pacs. És akkor mehettek abba a kórházba, mint a rabagosoknak is mutattam. Jobb esetben. Ja, irány vissza. Aztán lemegyünk. És többekkel is találkoztunk itt, és azt mondták, hogy van könnyebb út is. Úgyhogy most megkeressük. Lehet, hogy rossz úton jöttünk föl. Fú, de minden megkeressük ezt a elágadást, és elvileg ott másfele kell fordulni, és levisz egy út egy parkolóba. És elvileg onnan jöttünk föl, azon a meredek ösvényen, ugye az nagyon húzós volt. Arra kell tovább menni a sziklához, és azt mondták, hogy ha itt erre megyünk, akkor elvileg 100 méter múlva lesz egy út. A jó pap holtig tanul. Na mindegy, most már fölküzdött magunkat, egyébként jól esett, és amúgy is hozzászoktunk már itt Ázsiában ezekhez a lépcsőzésekhez, hegymászásokhoz, szóval itt ez benne van a pakliba. Attól függetlenül már nagyon várom Bangkokot, végre liftezhetünk. És onnan jöttünk el az ösvényről, nagyjából 200 méter, egyébként nagyon könnyű, és megérkeztünk a civilizációba. Gyorsan hiszunk is egy hideget, aztán visszamegyünk a partra. Egyébként van taxi is, 100 baht fejenként, nem tudom milyen messze van, de szerintem taxizunk. Na, viszont innen még azt írja, hogy 3 kilométer a part, úgyhogy igazából hívtunk egy taxit, és letaxizunk a tengerpartra. Fejenként 100 bahtért visznek egyébként le. Mindegy, már elég volt a sétából, úgyhogy most irány a bics. Ó, apám! Pedig lemegyünk. Azt a mindenit. Azt megcsúszik. Megcsúszik a kerék, öregem. Az a legkevesebb bajod legyen. Belemegyünk oda szembe, aztán meghalunk. Jézusom! És van egy még meredekebb abban. Igen? Ez túl van. Hát erre nem számítottunk, hogy ez ilyen nagyon brutál út. De mondjuk, ahogy fölmentünk a hegyre azon az ösvényen, ja? Engedd el, papa! Elképesztő az út, és Csávó nagyon rakja neki. Fú, de meredek. Ja, látszik, hogy profi. Dobbantó. Azt a minden. Jézusom, micsoda. Attól, hogy nem indultunk.
Hát ez is maga egy élménykaland, ez a taxiút a partra. Azt a mindenit, és Igen, még, ez olyan, mint a csúsza Olaszországban. és még meredekebb itt. Hú, gyerekek. No, és visszaértünk a Battle Beach-re. Klasszikus fehér púderhomok. És akkor most csobbanunk egyet. Egyébként szerintem az a hajónk, az visz majd vissza minket. Úgyhogy egy jó órácskát még itt elstondolgatunk, aztán irány vissza hotelbe szerintem. De majd meglátjuk, mit hoz a nap. És a végső konklúzió: a bátrabbak és edzettebbek válasszák a gyalogos túrát fel a hegyre, a kevésbé edzettek, illetve a kényelmesek pedig válasszák ezt a taxitúrát. Igazából mindkét megoldás jó, úgyhogy nagyjából ennyi. No, és mondtam, hogy valamelyik este vissza fogunk jönni, de úgyhogy most körbenézzünk itt a Pangan Food Courton, és keresünk valami kaját, megnézzük, hogy milyen árusok vannak. Itt ékszeres, sok-sok ruhabutik, és itt találtunk ilyen nagyobb méretű trikókat is, ilyen nekem valót. 7-Eleven-es, elefántos, láttam itt csangosat, leósat, lehet, hogy azért beújítok, ilyen frankó kis trikót, valami jó színbe. Ja, szerintem egy ilyen trikó jönni fog, és 150 baht. Talán első este is ilyen káoszolylevest tettem a partipiacon, és itt is ezt fogok enni. Nagyon frankó észak-tájföldi leves, kókusztejes, úgyhogy szerintem maradunk ennél. Aztán meglátjuk, még lehet, hogy le fog esni más is. A többiek már itt vannak. Egyébként Sophie nem jött elő, otthon maradt, nem éhes. Úgyhogy most csak így romantikusan hármasban. Na és ezt nézzétek, milyen jól néz ki. Itt van a levese a tésztával, itt van a rántott húsi, illetve itt tudtok még hozzáadni babcsírát, káposztát, lime-ot, hagymát, savanyított zöldségeket. És ami a pluszpont, külön hozták a betéteket, nem ázik el a húsi, nem rakták bele, úgyhogy wow! Megkóstoljuk a levét. Na, pakoljunk bele. Babcsíra. Szeretem a hagymát is. Lime, az mindenképpen. Azt csak ide rakom, mindjárt belenyomjuk. Ezt is megkóstoljuk. A káposzta is. És akkor ennyi. A leves nagyon finom volt, a curry nagyon enyhén érződik, a kókusztej sejmessé teszi. Nagyon imádom ezt a levest, és ha itt jártok Panganon, akkor keressétek meg ezt az ételudvart, és keressétek Niki levesezőjét, nem fogtok csalódni. Szerintem valami eszméletlen finom, és egyébként nagyon igényes minden a tálalás, az egész kis hely, és nagyon kedvesek, szóval ha itt jártok, akkor én ajánlom, hogy ide térjetek mindenképpen be, ha finomat akartok enni. Ez egy nagyon finom vacsora volt, most megyünk vissza a hotelbe pihenni, és pangani utazásunk lassan a végéhez ér, holnap indulunk tovább, de még nem menjetek el, maradjatok egy picit, mert meg akarom mutatni a világ egyik legmenőbb repülőterét, a Samui repülőteret, majd meglátjátok, hogy miért mondom ezt, és szerintem mondok néhány szót így a szigetről, nyilván az én szubjektív véleményemet. Ez pedig már itt a hajóállomás, indulunk át Samuira. Egyébként a hotelben foglaltam ilyen kombójegyet, kihoztak ide a kikötőbe, átmegyünk hajóval Samuiba, majd az ottani kikötőből megyünk át a reptérre. Ez így egyben a két autó, illetve a hajójegy, 500 baht per fő. És elvileg az lesz a mi hajónk, azzal megyünk át Samuira. Egyébként ez a Lompraja hajótársaság hajója, több is van,
Ez egy ilyen gyors hajó, fél órás út a másik sziget. És ha valaki kíváncsi, hogy milyen ilyen viharos, szeles időben utazni a tengeren, az nézze meg a Kuripei videónkat, garantáltan nem fog csalódni. Még zacskó sincs. Ja, még zacskó sincs, úgyhogy remélem minden rendben lesz. Ez itt az indulási csarnok, itt tudjátok feladni a bőröndöket, ezt nézzétek, nagyon menő. És egyébként rögtön innen az útról be is jöttek ide. És nem véletlen, hogy csak Bangkok Airways-es kijelzőt láttok, ugyanis erre a reptérre csak az légitársaság repül, kizárólagosan ő használja, szóval a Samuira csak Bangkok Airways-et tudtok repülni, persze tudtok más módon is jönni a szigetre, hajóval például, de ha repültök, annak viszont ára van, hiszen mivel csak ő repül ide, ezért nyilván az árak is magasabbak. Ja, de mindegy, most már ide repültünk. És amikor feladtátok a bőröndöt, itt még várni kell 4-5 percet, átvilágítják a nagy bőröndöket, és ha probléma van, akkor oda félrehúzzák, és kinyittatják, úgyhogy várunk pár percet, hogy minden rendben van-e, és a nagyfejű gyerek nem menne vele. Valakiért már ott kiszúrták. Eddigi utazásaink során megjártuk már a világ legjobb repülőtereit. Voltunk már a szingapúri Changi reptéren, amit ugye többször is az év legjobb repülőterének választottak, illetve például a hongkongi vagy a dubai, és tényleg szuper repülőterek. Na de ez a repülőtér, megmutatom, ez maga itt a Duty Free Shop rész, egy abszolút ilyen open air repülőtér. Ide nézzetek, kint sétáltok a szabad ég alatt, ugyanúgy itt is vannak éttermek, shopok. Nagyon profi. És egyébként az árak is a földön járnak, nem az a tipikus repülőtéri árszabás. 250 bahtból meg tudtok reggelizni, vagy ebédelni. Úgyhogy kimegyek ide a fősétáló utcára. Még ezek az útba igazító táblák is milyen jó pofák, vidám. 7 perce van innen az indulási csarnok. Megnézzük majd azt is. És nagyon cool maga az egész repülőtér, de most megmutatom nektek a várótermet. Oda nézzetek. Babzsákfotelek, kis padok, kis székecskék kint a természetben. Valami elképesztő, azért nem ehhez vagy hozzászokva, hogyha repülővel utazol. Nem tudom, ez a prémium váró-e? Nagyon menő. És rögtön itt a kültéri váró mellett itt van a biztonsági ellenőrzés, még nem megyünk be, picit még itt kint ejtőzünk, körbenézek, aztán majd utána. Úgyhogy még ez a reptér is ilyen tengerparti vibe-os. Nagyon jó. És azért van hátránya is ennek a kültéri váróteremnek. Konkrétan az, hogy meg lehet dögleni, olyan meleg van, ugye itt nincs légkondi, de így azért ki lehet bírni, ezt nézzétek. Itt pihenünk, amíg indul a repülőgép, szóval ez itt a prémium váró. És amíg itt ülök a váróterembe, addig néhány szó Phanganról. Nagyon szuper sziget. Ugye a digitális nomádok és hátizsákos turistáknak szerintem maga a paradicsom. Híres a bulikról, ugye a Full Moon Party, egyébként szinte minden nap van valami hatalmas banzáj, vízesés fesztivál, dzsungel fesztivál, félhold fesztivál, szóval minden napra jut valami. Egy igazi hippi sziget, ha mondhatjuk így. És egyébként nagyon tetszett, de a hatalmas negatívum, nekünk így családosoknak legalábbis, ugye nyilván tudtok robogot bérelni, azt talán a
legolcsóbb és leghatékonyabb közlekedési forma itt a szigeten, de azért mutattam rossz példákat, sok sérült mókust, szóval nagyon óvatosan, és mindenképpen kössetek utasbiztosítást, és profi sisakotok legyen, illetve nemzetközi motoros jogsi. Mert bizony, ha balesetet szenvedtek, a biztosító csak akkor fog fizetni, hogyha motoros jogsitok is van, A kategóriás. Viszont nekünk nem volt opció ez a robogóbérlés, ugye 2 kisgyerkőccel voltunk, én még motoroztam volna, a feleségem nem akart, szóval ez így kiesett, és Panganon egyébként Grab sincs, tehát nincs ez a közösségi közlekedés, szóval maradnak az iránytaxik, amik viszont kőkemény nyugat-európai árakon dolgoznak. Néhány perces úttér is 5-600 batot elkértek, ha pedig távolabb mentünk, akkor az 1000 baht sem volt ritka, és ugye ez csak egy irány, tehát vissza is kell menni a szállásra, úgyhogy csak úgy röpködtek az 1000 batok közlekedésre. Ja, úgyhogy emiatt maradt bennem egy kis rossz szájíz, ez így nagyon visszafogta ezt a nyaralást. Amúgy tényleg jó hely. De nem is húzom tovább az időt, nem fosom a szót, mindjárt indul a repülőnk, úgyhogy még át is kell mennem a biztonsági ellenőrzésem. Kopangáról ennyit, egy igazi bulihely, lazaság és a szabadság megtestesítője, szóval ez ilyen típusú sziget, és most indulunk tovább Bangkokba, onnan is lesznek majd videók, úgyhogy találkozunk legközelebb Bangkokban. Sziasztok! Hú, és majdnem elfelejtettem. Iratkozzatok fel a csatornára, osszátok a videót, ha tetszett, lájkoljátok, illetve ha bármilyen kérdésetek van, akkor ide a komment szekcióba tegyétek föl, ha tudom, megválaszolom. Ciao! És a reklámot is elfelejtettem. Ha nagyon szuper elszínre vágytok az utazásaitokhoz, akkor mindenképpen keressétek fel a Holafly oldalát, vegyetek ott elszímet, és 5% kedvezményt kaptok, hogyha a Christian kuponkódot használjátok, Christian, és nem lesz gondotok az internettel, bárhova is utaztok a világban. Messze hív az ég, új utakon, És inkább hasonlít ez a kórház egy 5 csillagos hotelre, mint egy kórházra. a ég alatt. Minden város más, minden út mesél, egy kép bennünk él. Ezek a szurikáták igazi kis banditák. Ja, lenessél. Előkkal. Egészen lenyűgöző, így élőben, ez a hatalmas 3 fej elefánt. És de jobb pofa ez a tábla. Óvakodj a nem táj zsebtól, vajbandáktól. Csak a nem táj zsebtől, vajoktól kell óvakodnotok, a tájoktól nem. Ők kirabolhatnak.